Sziasztok! Bognár Balázs vagyok, az első 105 könyv írója, és ezen a héten ugye Máltán vagyok, és eljöttem a régi fővárosba, Medina néven írnak, szerintem Medina néven ejtenek, és elmenjünk együtt megnézzük, és közben eszembe jutott egy téma, elég szép kis várfal, mutatom. Szóval eszembe jutott egy téma, mert hogy mielőtt idejöttem, voltam egy Fókusz konferencia nevezetű rendezvényen, ami a Szabó Péternek egy ilyen céltervező szemináriuma. Én nagyon szeretek az ilyenekre járni, szinte minden ilyesmire, nem minden ilyesmire, de amire lehet, megpróbálok elmenni, mert azért mindig lehet érdekes gondolatokat tanulni. És itt ugye egy céltervezés volt, ami egyébként jó, menjetek el ilyenekre, mert volt egy feladat, fél óra alatt le kellett írni 30 álmodat, és aztán akkor állítottuk föl célokat. 30 álmot fel kellett írni 30 perc alatt, ami egyébként furcsán hangzik, de ezért jó elmenni egy ilyen tanfolyamra. Szóval, hogy 30 álmot kellett fölírni 30 perc alatt, ami azért jó, mondom, mert nem lehetett kimenni addig gyakorlatilag a teremből, amíg ezt fel nem írtad, és most így furcsa hangzik egy ilyen feladat, de azért jó, mert egyszer tényleg le kell ezeket írni, sőt nem is egyszer, szerintem egy pár évente ezeket le kellene írni. Na és amikor utána ilyen csoportmunka volt, ugye összeültünk kisebb csoportokba, akkor gyakorlatilag mindenki beírta az álmai közé azt, hogy anyagilag független legyen. Na, ez nyilván engem nagyon érdekelt, erről kezdtünk el beszélgetni, közben bemegyünk a kapun. És megkérdeztem, hogy mit jelent számotokra az anyagi függetlenség. És hát a szokásos ilyen nagyon érdekes válaszokat kaptam, hogy hát attól függ, mindenkinek más, meg kinek micsoda, meg ilyesmi. És gondoltam, hogy ezt azért tisztázzuk, mert az anyagi függetlenség, mint fogalom, vagy mint magyarázat, azt mondja, hogy anyagi függetlenséget két nagyon egyszerű módon meg lehet fogalmazni. Közben megérkeztünk Szent Pál székesegyházhoz. Az előbb voltam bent. Nagyon szép. Szóval két nagyon egyszerű módon meg lehet fogalmazni. Vagy az, hogy már van annyi pénzed, akkor annyi vagyonod, ami egész életed elég. Tehát anyagilag nem függsz az anyagi jogtól, ezért vagy egyszerűen anyagilag független. Vagy egy másik féleképpen, hogy nincs annyi vagyonod, de van annyi passzív jövedelmed, amennyi magasabb, mint a költségszinted. Ugye ebben is benne van az, hogy neked már valójában nem sokat kell dolgoznod, és az anyagiak miatt nem kell aggódnod, ezért anyagilag független vagy. Érdekes volt, hogy mindenkinek benne van, vagy a legtöbbeknek benne volt a terveiben, az álmaiban, meg a céljaiban, de valójában meg se tudtam fogalmazni. Szerintem egész egyszerűen azt nem akartam, hogy gazdag, mert az nyilván